Bárka Alapítvány értelmű fogyatékosokkal foglalkozik, nekik ad lakóotthont és egy lakhatási körülményt és munkahelyet, és tulajdonképpen ebben a bárkában kezdődött el ez a társadalmi vállalkozásnak a fejlesztése is. Tehát jelenleg 26 értelmi sérült ember dolgozik a bárka műhelyben, és ezekkel az emberekkel próbálunk olyan tevékenységet végezni, ami nem csak napközben munkát ad nekik, hanem a vásárlók számára kívánatos termékeket is próbálunk előállítani. Számomra a társadalmi vállalkozás az egy olyan különleges dolog, amikor egy társadalmi célt és egy vállalkozásnak a nagyon reális dolgát próbáljuk összekapcsolni. Tehát amikor van a mi esetünkben egy fogyatékos munkatársi csapat, akivel egy olyan vállalkozást akarunk működtetni, amiben nem csak munkát kapnak, hanem valami fajta bevételt, valós gazdasági tevékenységet is végzünk velük. A társadalmi vállalkozás, értékteremtés és társadalmi felelősség összekapcsolása. A társadalmi vállalkozások ugye mind szociális, illetve társadalmi, mind üzleti célokat próbálnak megvalósítani egyszerre. Tehát egy olyan egyensúlyt próbálnak elérni, ami gyakran elég nehéz. Hiszen elképzelhető olyan, amikor az üzleti cél szembe kerül ezzel a szociális vagy társadalmi céllal, és akkor egy dilemma előtt állunk, hogy akkor most mit csináljunk. Normál esetben ez ugye egy non-profit szervezetben nem áll fenn, hiszen ott jön kívülről a támogatás, abból megvalósítják a szociális programot, és ott tulajdonképpen az majdnem mindegy, hogy ennek mi a költsége, hiszen igazából az a lényeg, hogy ez társadalmilag mennyire térül meg. Egy üzleti vállalkozásnál, hogyha azt hosszú távon működtetni akarjuk, az nagyon fontos, hogy üzletileg is megtérüljön, tehát nagyon fontos összehangolni ezt a két célt. Ez az egész terület Magyarországon, illetve talán még Közép-Kelet-Európában is szerintem az elején jár, egy picit gyerekcipőben jár. Viszont úgy érzem, hogy óriási jövője van. Egyrésztről azért, mert a válság is most megmutatta gyakorlatilag, hogy a gazdaságban az a fajta őrületes növekedési modell, ami a szintiszta kapitalista gazdaságban benne van, az talán nem fenntartható, és azt gondolom, hogy a társadalmi vállalkozásokban több fenntarthatóság van mindenképpen. Másrésztről pedig azért, mert a társadalmi szervezeteknek szükségük van arra, hogy egy kicsit diverzifikálják a forrásaikat, diverzifikálják, vagy szélesebbre tárják az alapjaikat ilyen értelemben, főleg anyagi értelemben és szervezeti értelemben, és ahhoz pedig szükség van arra, hogy tovább lépjenek az eddigi csak szponzorálás és pénzgyűjtés modelltől. Van nagyon sok nagy ilyen szociális foglalkoztató, akik lehet, hogy évtizedek óta és lehet, hogy több száz embert foglalkoztatnak, és tulajdonképpen, ha megnézzük, ők is ilyen társadalmi vállalkozásnak minősülnek, és a szociális gazdaság részei. Ami nagyon hiányzik az ő szemléletükből szerintem még ma is, és ezen érdemes lenne elgondolkodni, az pont a piacorientáltság. Mivel náluk a foglalkoztatás volt a fókusz, bármi áron. Tehát én sajnos nem egy olyanról hallottam, hogy megszödik a szőnyeget, és másnap lefejtik, azért, hogy legyen tevékenység. Náluk is érdemes lenne egy kicsit ezt a piacorientáltabb szemléletet bevezetni. Egyrészt az szerintem az esélyeiket növelni a túlélésre, másrészt ezt a szociális gazdaságot, meg ezt a szociális gazdaságvállalkozást, ezt a köz szemében is ezt egy értékesebb szintre emelné. Mert akkor azt mondaná, hogy igen, én vettem egy tök jó terméket, és ezt fogyatékos emberek csinálták, és nem azért vettem meg, mert sajnáltam őket, meg nekik munkát kell adni, tehát akkor igazából na jól megveszem, hogy ezzel is segítsem ezt a műhelyt, hanem azért vettem meg, mert ez egy nagyon jó termék, számomra fontos, értékes, és látom, hogy ezáltal ők milyen értékteremtő tevékenységre képesek. A szociális gazdasági vállalkozás magasabb szintre emelése, piacorientált gondolkodás. Ezek a könyvek, amit én csinálok, mert könyvköltészetet végeztem, és ezt próbáljuk eladni. Nagyon szép. Ilyen vásárokban, meg ilyen különböző helyekre eladásra mennek, amik ilyen
kifejezetten egyedi készítésűek, tehát ilyen kézi munkák ezek. Hogy ne az legyen a célunk az életben, a sérülteknek, hogy azért vegyék meg, mert sajnálatból, hanem hogy tényleg azt lássák, hogy tényleg egy nagyon jó munkát csinálunk, és hogy tényleg egyedi készítésűek.